Sziasztok, és üdvözlünk mindenkit a csatornámon. Ma egy különleges videót csinálok, ugyanis van egy meghívottam, Kamil. Mutatkozz be kérlek, Kamil, mit lehet rólad tudni? Miért vagy itt? Miért fogadtad el ezt a meghívást? Szia, Kamil vagyok, és lengyel vagyok. 3 éve tanulok magyarul, és találtam a te csatornádat YouTube-on, és nagyon tetszett, és a barátnőm magyar, ez nagyon fontos, ezt kell mondanom, és a barátnőm azt mondta, hogy te is tudsz elég jól magyarul beszélni, miért nem írsz egy üzenetet, és utána írtam egy üzenetet YouTube-on, és most itt vagyok. Igen, ez nagyon jó, hogy ezt említetted, és hogy ezt tetted, mert bátorítok másokat is arra, hogyha nem is tudom, látják ezeket a videókat, akkor mindenképp írjanak nekem, és a jövőben őket is meg tudom hívni, vagy velük is tudok egy ilyen kis párbeszédet folytatni, megismerkedni. Úgyhogy mindazok, akik ezt a videót nézitek, remélem, hogy inspirál majd benneteket, és ne féljetek, nyugodtan írjatok üzenetet, és meglátjuk. Lehet, hogy legközelebb ti lesztek itt a csatornámon. Igen, és nagyon örülök, hogy vannak ilyen emberek, mint te, hogy látom, hogy ugye Magyarország kicsi ország, a lakossága is kicsi, és nem olyan elterjedt nyelv, nem olyan híres, de mégis vannak olyanok, akik tanulják. És mondd, Kamil, neked mi okozott nehézséget a magyar nyelvtanulásban? Volt valami, ami nagyon nehéz volt? Vagy mondhatod, hogy 3 éve kezdtél el tanulni, de mégis hogy? Mi volt az első lépés? Könyvekből tanultál, vagy a barátnőddel beszéltél első perctől, vagy mi volt a te stratégiád? Igen, egy könyvvel kezdtem, van egy ilyen biztos ismeret, Teach Yourself, van ilyen... Igen, tényleg. Teach Yourself Hungarian. Igen, és ez volt egy lengyel Teach Yourself. Akkor ez volt egy lengyel könyv tanulásra, és szerintem ez egy nagyon jó könyv, mert amikor kezdtem, csak néhány szót ismertem magyarul. Köszönöm, szia, jó napot, és utána a könyv után lehet már sokat érteni, nagyon segít. És persze utána volt egy kicsit nehéz volt nekem, mert nem tudtam találni valami, ami jó lenne nekem. Az anyagon internetet? Igen, mert például tévét nézni, ez túl nehéz volt nekem. Most is elég nehéz, de próbáltam bármit használni, és most így tanulok. Januárban egy ötletem lett, hogy minden nap fogok nézni videókat YouTube-on magyarul. És kiderült, hogy nagyon jó ötlet volt, mert én minden nap tanultam, minden nap néztem, először 1 órát, utána nem volt elég időm, nem tudtam például 1 vagy 2 órát nézni, de az volt a lényeg, hogy minden nap egy kicsit, 10 perc, 15 perc. És ez csak videó volt? Vagy volt például rádió vagy podcast, amit csak hallgattál? Vagy ez mind videó volt? Ez volt videó, és elég vicces, mert például TV, ez kicsit nehéz nekem politikáról, és nem akartam ezt, nem
érdekelt engem, és túl nehéz volt, és kezdtem nem tudom, magyar YouTubert nézni, és ilyen sminkes videó. Ez elég vicces volt, de nagyon jó, mert ez könnyű volt nekem, és amikor kezdtem, nem értettem sokat, de utána jobban volt, és igen, ez volt pontosan jó szint. Ez vicces, hogy... Iskoláról beszélgettek, ilyen dolgok, ami jó egyszerű mindennapi dolgok. Igen, lehet a politika az egy kicsit nehéz, de ez vicces, hogy ezt említed, mert én is, amikor régebb még úgy tanulgattam franciául, nem tudtam olyan jól beszélni, és csak videókat néztem YouTube-on, és emlékszem, hogy nagyon sok ilyen sminkes videót néztem, ahogy te mondod, mert azok olyan egyszerűek, és igen, aztán meg ilyen vloggereket, youtubereket, mert nem használnak olyan nehéz szavakat. És akkor ezt a szokást megtartottad a mai napig, most is minden nap próbálsz nézni videókat, vagy már nem olyan gyakran? Most már nem olyan gyakran, de talán megint fogok próbálni, mert ez nagyon segített, és utána láttam, hogy nagyon fejlődött. Mert én is szoktam menni Magyarországra, mert a barátnőm és az ő szülei ott laknak, és most nyáron ott is voltam, és nagyon sok lehetőség volt beszélgetni magyarul, és persze ez nagyon segít. Ez nagyon jó. És mi például kíváncsi lennék arra, hogy amikor ugye 3 évvel ezelőtt elkezdtél magyarul tanulni, mennyi időbe telt, amíg folyékonyan tudtál beszélni? Vagy hát nem is folyékonyan, de amikor már mertél beszélni? 6 hónap után, 7 hónap után, hogy azt mondtad, jó, most megpróbálok beszélni. Vagy első perctől már beszéltél? Vagy hány hónap után? Körülbelül. Nem is emlékszem, mindig próbáltam egy kicsit beszélni, de persze nagyon nehéz volt nekem, mert nem tudtam sokat mondani, de persze, hogy tudtam mondani, hogy nagyon finom volt, köszönöm. De most már próbálok beszélni, ha nem is tudok, hogyan kell mondani. Most nyáron úgy érzem, hogy tényleg tudtam beszélgetni. Mert most nyáron Magyarországon voltam. Magyarországon, amikor ott voltam 2 hónapra, és most nyáron tényleg tudtam beszélgetni emberekkel, és ez nagyon büszke voltam. Mi lenne a te szemedben a következő lépés? Hát csak fejlődni akarok, és jobban beszélni, és jobban érteni. Nem csak politikáról, de például tudományos dolgok. Ez is most túl nehéz nekem. A szókincs. Ez a legnehezebb magyarul. És hogy tanultál szavakat például? Hogy gyarapítottad a szókincsedet? Hogy tanultál új szavakat? Volt valami ilyen flashcardsokat használtál? Vagy hogy tanultál meg új szavakat?